24 év. 24 év, ami hosszú idő. Rengeteg minden történik ez alatt. Gyerekek nőnek fel, a világ változik. Városok, országok, rendszerek jönnek és mennek. De milyen hosszú lehet 24 év azoknak, akiknek a gyermeke eltűnt, és soha többet nem tért haza. Minden nap egy új remény. Minden nap egy új csalódás. Minden nap egy új fájdalom. És milyen hosszú 24 év annak, aki hidegvérrel aljas indokból elvette valaki életét. Majd úgy él tovább, mintha semmi nem történt volna. Minden nap számítás, minden nap állarc, minden nap látszólagos szabadság. 24 év, másképp tett mindenkinek. Egy fiú számára megállt az idő. Egy család számára minden perc szomorúság és fájdalom. És egy férfi számára, aki azt hitte, hogy az idő mindent elfed. Ez a történet ennek a 24 évnek a súlyáról szól. Május utolsó vasárnapja volt, és gyereknap. Baján pedig replőnapot is tartottak. A város tele volt idegenekkel, és a szokásosnál nagyobb volt a forgalom. A 11 éves enyhén beszédhibás, de szófogadó és önálló Till Tamás engedélyt kért a szüleitől, hogy elmehessen kerékpárral a közelben lévő vadasparkba. Édesanyja kikötötte, hogy délután 1 órára okvetlenül legyen otthon. Tamás a kék színű kerékpárján elindult otthonról. Ez volt az utolsó alkalom, hogy a családtagjai látták. El is érkezett a megbeszélt időpont, de a fiú nem ért haza. Mivel a fiú nem volt egy csavargó típus, és mindig tartotta magát a szavához, a szülők azonnal gyanút fogtak és aggódni kezdtek. Az aggódó szülők és a családtagok azonnal megkezdték a keresést. Először a szomszédoknál, ismerősöknél, majd a feltételezett útvonalon a vadaspark környékén érdeklődtek. A szülők bejelentették a fiú eltűnését a bajai rendőrkapitányságon. A rendőrség eleinte nem vette komolyan az eltűnést. Arra hivatkozva, hogy gyereknap van, a fiú feltehetően elcsavargott és majd hazatér. Ennek eredményeként a hivatalos körözést és a széles körű keresést szakmai hiba miatt 24 órával később kezdték meg. Ezzel a bűncselekmény nyomai azonnal elmosódtak. Egy 11 éves fiú a kerékpárjával együtt nyomtalanul eltűnt egy repülőnapi rendezvény sűrűjében. Elszökött volna? A család ezt kizárta. Elrabolták volna? Lehetséges, de váltságdíjat sosem követeltek. Baleset áldozata lett? Esetleg elgázolták és elrejtették a testét? Hónapokkal később a város határában egy tanya közelében megtalálták Tamás kerékpárját. A bicikli gondosan letisztítva, sérülés nélkül állt. Rajta nem volt semmilyen gázolásra utaló nyom. Ezzel a baleset lehetősége is megdőlt, és a rejtély még nagyobb lett. Mi történt a fiúval? És miért került oda a kerékpárja, ha nem szökött el? Ez volt az egyik legkorábbi és sokak által legvalószínűbbnek tartott elmélet. Különösen a kerékpár megtalálása miatt. Valaki elüthette az úton, a sofőr pánikba esett, elrejtette a holttestet, hogy elkerülje a felelősségre vonást. A kerékpár megtalálása a tanya közelében, letisztítva, kitámasztva, ez arra utalt, hogy a biciklit szándékosan helyezték el, és a fiú nem önszántából hagyta ott. Ez a teória azért kapott nagy nyilvánosságot, mert a média a szülők kétségbeesése és az eltűnés rejtélye táplálta. Tamást elrabolták, és egy pedofil bűnszervezet tartja fogva, vagy adta el. Voltak olyan hírek is, amik szerint látták a fiút egy pályaudvaron, vagy hogy spanyolországig nyúló hálózatnak van köze az eltűnéshez. Bár ez volt a legrémisztőbb teória,
A nyomozás során ez a szál zsákutcának bizonyult, és semmilyen bizonyíték nem támasztotta alá. A helyi nyomozás során felmerültek olyan személyek is, akiknek a neve a bűnügyi nyilvántartásokban szerepelt. Ez János esete, egy bajai férfi, aki korábban megerőszakolt egy kisfiút és megölte a barátnőjét, akit egy disznóol alá temetett. Ez János egyszer beismerte Tamás meggyilkolását, de később visszavonta a vallomását. Ez az elmélet évekig foglalkoztatta a nyomozókat. Bár a szülők szilárdan tagadták, a rendőrségi protokoll elején ez is felmerült. A fiú megunta az otthoni életet, vagy valami más miatt bánkódott és elszökött. A szülők tudták, hogy a fiú szófogadó, kötelességtudó gyermek volt, és soha nem tenne ilyet. A rendőrség is szakmai hibát követett el, amikor az első bejelentést nem vette azonnal komolyan, mert feltételezték, hogy a gyerek előkerül. Holott egy 14 éven aluli gyermek eltűnésénél azonnal ki kellett volna adni a körözést. A széleskörű keresés elhalt, de az ügyet időnként újra elővették. Azonosítatlan holttestek, például 2007-ben Baján talált csontok. És vizsgálták a külföldi teóriákat is. Eredménytelenül. Till Tamás egy bajai kisfiú volt, aki alig töltötte volna be a 11. életévét. 1989. július 19-én született, amikor eltűnt 2000. május 28-án. 145 cm magas volt, vékony testalkatú, barna szemű és rövid barna hajú. Szófogadó, kötelességtudó és önálló gyerekként jellemezték. Fontos volt számára, hogy betartsa a szüleivel megbeszélt időpontokat és szabályokat. Kedves fiú volt, sok baráttal az iskolában. Enyhén beszédhibás volt. A fiú életét két nagy szenvedély határozta meg. A legnagyobb örömet számára az állatok jelentették. Rendszeresen és önállóan járt el biciklivel a közeli Parkerdei vadasparkba, ahol lovakkal és kecskékkel foglalkozott. Eltűnése napján is azért indult el, mert szerette volna megnézni a lovakat. Az állatok iránti rajongása mellett a futball is kiemelt helyet foglalt el a hobbijai között. A kisfiú normális, szeretetteljes családi környezetben élt. Az eltűnési ügyeknél bevett gyakorlatnak megfelelően a nyomozás kezdetén a rendőrség először a családon belül vizsgálódott. Till Tamás édesapját és idősebb féltestvérét is kihallgatták. De a vizsgálatok igazolták, hogy a családtagoknak nem volt semmi közük a kisfiú eltűnéséhez. Így ők tisztázottak a gyanú alól. V. József. Tamás bicikliét hónapokkal az eltűnése után egy bajai ingatlan közelében találtak meg, amelynek a tulajdonosa V. József volt. A nyomozók az ingatlan tulajdonosát és az ott dolgozó személyeket, például K. Pétert, éveken keresztül vizsgálták, a holttest esetleges elrejtésének gyanújával. Ez János, egy bajai férfi, akinek súlyos bűnözői élete volt. Korábban gyermek elleni erőszakért ült, majd 2001-ben megölte és elásta a barátnőjét. A nyomozás kezdeti szakaszain, zavaros évei során Ez János egy ponton beismerte Till Tamás megölését. Későbbi fordulat aztán Ez János ezt a vallomását később visszavonta, és a rendőrség nem tudta egyértelműen bizonyítani. Ez a tévesnek bizonyult vallomás évekig feleslegesen elvitte a nyomozást, és komoly fejtörést okozott a nyomozóknak, akik egy ideig ezen a szálon is dolgoztak. Till Tamás szülei, Tillné Katalin és a kisfiú édesapja 24 éven át éltek a remény és a bizonytalanság megpróbáltatásában. Az életüket teljes mértékben alárendelték annak a lehetőségnek, hogy a fiúk egyszer csak hazaérkezik, vagy felhívja őket. A családtagjai a bárányhimlő-effektus néven ismert traumát feldolgozni képtelen állapotban éltek.
ahol mindent meghagytak a fiú visszatérésére. Érintetlen gyerekszoba. A kisfiú szobáját, benne a játékait, bútorait és minden személyes tárgyát érintetlenül hagyták. Amikor a házat újították, a szobát is úgy alakították ki, hogy az várja haza a fiút. A szülők 24 éven át nem változtatták meg a telefonszámukat. Attól tartva, hogy Tamás, ha egyszer előkerül és lehetősége nyílik rá, fel tudja őket hívni. A kétségbeesett várakozás a mindennapjaikat is meghatározta. Az édesanyja és a családtagok is bevallották, hogy sokáig felöltözve ruhába aludtak. Hogyha valahol hír érkezik a fiúról, vagy hívja őket, azonnal el tudjanak indulni. Bár a rendőrség hivatalosan kizárta őket a gyanúsítottak köréből, az évek során többször is hamis nyomokra indultak, és minden energiájukat a keresésre fordították. A rendőrség felfeszítette a szikrázó nap alatt megkövült csendet. A figyelem egy régi melléképület lebetonozott alapjára fókuszált. Feszítővasak, kalapácsok, a vastag, kemény betonréteg lassan engedett. A föld sötét, néma titka nyílt meg. A mélyben eltemetve a világ szem elől megtalálták egy gyermek földi maradványait. A maradványok azonosítása után 2024. szeptember 3-án érkezett meg a végleges, mindent elsöprő megerősítés. A holttest Till Tamásé volt. Ezzel a szörnyű felfedezéssel az eltűnés rejtélye a legszörnyűbb valóságá változott. Emberölésé. A vadasparkba igyekvő, állatszerető kisfiú nem tévedt el, nem szökött meg. A DNS vizsgálat igazolta, hogy őt brutálisan bántalmazták, majd a holttestét aljas módon egy betonajzat alá rejtették. A holttest megtalálása nem csak lezárta a reményt, hanem egyben elindította a felelős utáni könyörtelen hajszát. A holttest megtalálását és az azonosítást követően a rendőrség azonnal emberölés gyanújával indított nyomozást. A figyelem gyorsan egy tanyához köthető személy felé fordult, megerősítve a régi gyanút, hogy Tamást helyben ölték meg. A nyomozókat egy kulcsfontosságú információ vezette el a gyanúsítotthoz. 2024. november 28-án a rendőrség őrizetbe vett egy férfit, F. Jánost, aki 2000-ben a bűncselekmény idején 16 éves fiatalkorú volt és a tanyán dolgozott. A nyomozás során F. János a bizonyítékok és a terhelő vallomásnak súlya alatt beismerő vallomást tett. Elmondta, hogy ő csalta magához Tamást a tanyára, ahol a fatárolóban olyan súlyosan bántalmazta, hogy a kisfiú a helyszínen életét vesztette. Ezután a holttestet elásta és lebetonozta. A beismerést egy szokatlan és egy nagy felháborodást kiváltó jogi helyzet követte. A rendőrség F. Jánost először szabadlábra helyezte, az akkor 2000-ben érvényes jogszabályok értelmezése szerint. Mivel a gyilkosság idején fiatalkorú volt, a bűncselekmény büntethetősége 15 év. Azaz 2015-ben elévült. A döntés azonnal közfelháborodást váltott ki. A szülők elkeseredetten álltak azelőtt, hogy a beismert gyilkos szabadon távozhat. Az ügyészség azonban közbelépett. Az ügyészség megvizsgálta az elévülés szabályokat, és közölte, hogy a bűncselekmény nem évült el, mivel a minősített emberölés nem évül el. Az ügyészség kezdeményezésére a rendőrség körözést adott ki F. János ellen, akit nem sokkal később elfogtak és letartóztattak. Miután letartóztatták, azonnal visszavonta a vallomását. Azt állítva, hogy kényszer hatása alatt vallott. F. János letartóztatása és beismerő vallomásának visszavonása után a hangsúly a bizonyítékok szilárdítására és a jogi eljárás előkészítésére helyeződött. A közfelháborodás és az elévülési vita hatására a jogalkotók gyorsan reagáltak. 2025. január 1-én lépett hatályba a köznyelvben Lex Till Tamás néven ismert törvénymódosítás.
A lényege, ez a jogszabály kizárja az elévülést az életfogytig tartó szabadságvesztéssel büntetendő szándékos bűncselekményeknek esetén. Még akkor is, ha az elkövető a bűncselekmény idején fiatalkorú volt. Ez a törvény végleg megerősítette azt az ügyészi álláspontot, hogy a bűncselekmény nem évült el, és garantálta, hogy F. János felelősségre vonható a 2000-ben elkövetett tette miatt. A nyomozóhatóságok eközben nagy erőkkel dolgoztak az ügy lezárásán. A bíróság 2025 folyamán többször is meghosszabbította F. János letartóztatását. Ez biztosította, hogy a vádlott ne kerülhessen szabadlábra a nyomozás lezárása előtt. A 24 évig húzódó tiltamásgyilkosság nyomozását lezárta a rendőrség. Az iratokat a bizonyítékokkal, a helyszíni szemlélet adataival, a szakértői véleményekkel és a visszavont beismerő vallomással együtt megküldték Bács-Kiskun vármegyei főügyészségnek. Mi történt ezután? Ezzel az ügy vádemelési szakaszba lépett. Az ügyészség dolga lett megvizsgálni a rendőrség által gyűjtött teljes bizonyítékanyagot, és eldönteni, hogy a vádirat elkészítése és a bíróság elé állítás megalapozott-e. A legvalószínűbb következő lépés az lesz, hogy az ügyészség vádat emel F. János ellen, minősített emberölés büntettében. A bírósági eljárás várhatóan 2026 elején indul. Az eddigi információk szerint még nem tudja a rendőrség, mi lehetett a gyilkosság motivációja. Az első beismerő vallomás szerint a támadás különösebb ok nélkül, brutális kegyetlenséggel történt. F. János a gyanúsítás szerint különös kegyetlenséggel járt el. Feltehetően egy ácskalapáccsal okozta a súlyos, halálos sérüléseket. A nyilvánosság számára zavaró volt, hogy a beismerő vallomását, miszerint ő csalta a fiút magához, és ölte meg, majd betonozta le. Utólag visszavonta. F. János egy olyan fiatalkorú volt a gyilkosság idején, akit azzal gyanúsítanak, hogy egy felteríthetetlennek tűnő rendkívül kegyetlen bűncselekményt követett el. Majd 24 évvel később látszólag beilleszkedett a társadalomba. Hogy milyen ember F. János? Ha csak az esküvői fotóit nézed, mosolygó, jól fésült férfi. Jómódú vállalkozó, aki egy kastélyban tartott lakodalmat. De ez csak a felszín. A valódi arcát csak azok ismerték, akik látták őt gyerekként. Azon a napon, amikor Tamás eltűnt. A környezet szerint agresszív, furcsán viselkedő, indulatos fiú volt. Alig voltak barátai. Nem kötődött senkihez és semmihez. Még akkor sem, amikor próbálták bevonni a közösségbe. Gyermeki gondolkodással működött, de felnőtt agresszióval reagált. A pszichológiai szakértők szerint ezek a klasszikus antiszociális jegyek. Az érzelemmentesség, a mások határainak nem tisztelete és az empátia hiánya. Az ügyvédje nyilatkozta, hogy F. János gyerekkorában szexuálisan bántalmazták. Ez több okból kritikus információ. Sok későbbi szexuális ragadozó a gyerekkori áldozatiságból fejlődik ki. A trauma miatt egyesekben eltorzul a szexualitás és a hatalom fogalma. A bosszúszerű viselkedés gyakori ezeknél az embereknél. Akkor én leszek az erősebb, más felett fogok hatalmat gyakorolni. Ez nem mentség, de magyarázat arra, miért fejlődhetett benne deviáns késztetés. Nem szeretnék diagnózist mondani, de szeretném összevetni a pszichopátia 20 klasszikus jegyét. Első. A kegyetlenség és a kínzás hidegvérrel. Falnak nyomta a fiút, ácskapocsal sebezte, a kapcsot a nyakára tette, majd ráállt. Ez érzelemmentes erőfitoktatás. A pszichopátiára tipikus. Nincs bűntudat, nincs félelem, csak a kontroll, az élvezet és a hatalom. 2. A számító tervezés. Nem impulzus, hanem hideg logika. Elásta a holttestet, tudta, hogy betonozni fogják a területet. Pontosan számolta, hogy fiatalkorúként 15 év az elévülés.
24 év után önként ment be a rendőrségre, hogy okosan kimagyarázza magát. Ez nem dühből elkövetett tett, hanem hideg fejjel végig gondolt dominancia bűncselekmény. Egy nagyon erős pszichopátiás indikátor. A teljes kettős élet. Kívülről sikeres, csodálatos, gazdag ember. Belül brutalitás, titkolt múlt, ellentmondó vallomások. Még a felesége és az anyósa is fél tőle. Azt nyilatkozták, lehet, hogy mások is el vannak ásva, a rendőrség nem ásott elég mélyre. A kettős élet, az állarc fenntartása szintén pszichopátiás minta. A 2024-es letartóztatás és a beismerő vallomás híreit követően a házasság megingott. A feleség kezdeti védekező hitetlenség után, amikor még azt állította, hogy a férje ártatlan és kényszerítették a vallomásra, rádöbbent a tettek súlyára, és az azóta eltelt időben elváltak. A válás után a feleség már nem a férjét védte, hanem a nyilvánosság elé állt és egy új, rendkívül súlyos kijelentést tett, amely egy újabb réteggel bővítette az ügy sötét oldalát. A feleség azt nyilatkozta a médiának, hogy a tanya titkai ezzel még nincsenek feltárva. Azt mondta, hogy mélyebbre kéne ásni, utalva arra, hogy a betonajzat alatt további áldozatok, esetleg más eltűnt gyerekek holtteste is rejtőzhetnek. Ez a nyilatkozat megerősítette a sajtóban és a szakértői körökben már korábban is felmerült gyanút, miszerint F. János nem egyetlen elszigetelt bűncselekményt követett el, hanem esetleges sorozatgyilkos. A feleség kijelentése volt a legerősebb személyes utalás arra, hogy F. János élete során több sötét titkot is elrejtett. A nyilatkozat újabb intenzív kutatásokat indíthatott el a tanya területén. A hatóságok számára pedig súlyos terhelő körülmény lett F. János személyiségének és múltjának vizsgálatánál. Valóban a nyomozás során egy rendkívül sokat idézett hátborzongató kijelentés származik magától F. Jánostól is, amely megerősítette a gyanút a sorozatgyilkossági elméletekkel kapcsolatban. Ez a kijelentés a letartóztatása után még a beismerő vallomását és annak visszavonása körül történt, amikor a férfi éppen őrizetben volt. F. János az egyik kísérése vagy kihallgatása során egy folyosón egy rendőrrel vagy egy másik személlyel beszélt, és az alábbi dermesztő kijelentést tette. Nem tudjátok, mi van még ott lent. Vagy hasonló utalást tett arra, hogy a tanyán lévő sír nem az egyetlen, amit rejt. Ez a kijelentés egy pillanatnyi feltehetően kontrollálatlan megnyilvánulás volt a gyanúsított részéről. Ezt a kijelentést a felesége mélyebbre kell ásni nyilatkozatával együtt, a nyomozók és a közvélemény is úgy értelmezte, hogy F. János nem csupán tiltamás gyilkosa lehet, hanem esetleg más áldozatokat is eltemethetett a bajai ingatlanon vagy annak közelében. Ez a kijelentés azonnali intenzív további kutatásokra ösztönözte a hatóságokat a tanya területén, igazolva a sorozatgyilkossági teória komolyságát. Ez a nyilatkozat így a nyomozás egyik legfontosabb, bár a hivatalos jegyzőkönyvön kívüli terhelő bizonyítékává vált. Most pedig marad a kérdés, ami 24 éve lóg a levegőben. Mint egy soha el nem küldött üzenet. Mit lehetett volna tenni? Megmenekülhetette volna Till Tamás, ha azon a napon máshogy dönt. Ha nem indul el a kék kerékpárral. Ha 10 perccel később indul. Ha a szülei ragaszkodnak hozzá, hogy ne menjen egyedül. Ha valaki észrevesz valamit, amit akkor senki nem vett észre. Az ember ilyenkor kétségbeesve próbál kapaszkodni az ok-okozatba, mert megnyugtató azt hinni, hogy minden döntés számít, és minden tragédia megelőzhető. De 24 év távlatából már kimondhatatlanul is ott van a fájdalmas felismerés. Néha nincs mit tenni. Lehet tökéletes család, lehet szeretet, figyelem, féltés, óvás. Lehet jó gyerek, aki szót fogad, aki csak egy órára megy el, aki tudja, hogy mikor kell hazajönnie.
És mégis. Van, amikor az ember útját keresztezi valaki, akinek nem kellene léteznie. Egy árnyék, egy szörnyeteg, egy olyan ember, akinek jelenléte pillanatok alatt szét tud törni egy egész életet, vagy egy egész családét. A kérdés tehát nem az, hogy mit lehetett volna tenni, vagy hogy mit tehettek volna a szülők. A kérdés valójában az, elkerülheti-e bárki a végzetét, ha egyszer az útjába lép egy olyan ember, akinek a létezése már önmagában tragédia. Tamás szülei 24 évet vártak arra, hogy a fiúk hazajöjjön. 24 év, amiben sok más gyerek felnő, családot alapít, világok változtak, rendszerek omlottak össze. Viszont a Till családnak 2000 májusában megállt az idő. És ez a legfájóbb igazság. Egy szerető család sem képes minden szörnyetektől megvédeni a gyerekét. Mert a világ nem mindig logikus, nem mindig igazságos, és nem mindig ad második esélyt. Néha elég egy rossz pillanat, egy rossz ember, és az élet ketté törik.